Hello, sziasztok! Üdvözlök mindenkit a Factorio Megabase sorozat első részében. Előzőleg volt egy ilyen bemutató, hogy a régebbi mentés hogy állt, és hogy azt elkezdtem folytatni. Gyakorlatilag nevezzük ezt a mostani részt az első résznek a Megabase-ből. Ugye, aki visszanézi az előző epizódot, ott meg lehet nézni, hogy körülbelül mi az, ami készült így a legelső kezdőbázis és a jelenlegi bázis, ami ellátja ezt a Megabase projektet óta. Ugye a múltkori videó eltelte óta én beletettem ugyancsak jó pár órát ebbe az építkezésbe, és ideig sikerült eljutni. Ugye a támadásoktól meg kell magunkat védeni, és itt ezen az oldalon voltak ilyen határszéli villongások, úgyhogy elkezdtem építeni körbe egy ilyen falat, és mindjárt még egy picit hozzáépítünk, de először is ugye a réz az már megvan, tehát itt a fő csapáson a réz lemez az már ideért, a múltkor azt beindítottuk, és egy ugyanolyan rendszer épült ki a kőnek, a követ azt önmagában fogom idehozni, és igazándiból a előző le lett copy-pastelve, tehát simán ugyanaz át lett ide másolva. Tehát ugye ilyen nagy építkezéseknél az ember nem egyesével fogja a blokkokat lerakosgatni, mert soha nem fog végezni, mert így is nagyon sokáig tart ugye legyártani hozzá az anyagot. És egyébként még elkezdtem már itt a következő oldalra is a kiépítkezést, tehát elég nagy terület le lesz zárva, ahova nem fognak tudni bejönni a bogarak. Erre az oldalról a rezet és a követ tervezem elhozni, ez már nagyjából ki is van építve, csak be kell indítani. A másik oldalról pedig a szenet gondoltam, és még a vasércet, ugye a vasérc az többszörösen kell majd, mert kell vasnak és acélnak is, úgyhogy ezek lesznek majd befogva, ez meg egy szép szén, de lehet, hogy még ezt a hátsót is majd befogjuk, meglátjuk. És ezen kívül még építettem egy ilyen kisebb parkolórendszert a vasúthálózatnak ezen az oldalon, mert most már ugye összességében 16 szerelvény fog itt közlekedni, és úgy gondoltam, hogy legyen egy ilyen kis pihenőt, ugye tudnak váltani a sinek között, és akkor szépen ide fel tudnak jönni, ide kiállni, hogyha arról van szó, és akkor nem fognak elméletileg összeakadni, és ezen az oldalon is van egy ilyen 4-es pihenő, úgyhogy összességében ez volt az, amit ez idő alatt meg kellett csinálni. Itt ugye rengeteget kellett bontani a fákat, meg feltölteni a vizes területeket, betonozni, 5 csillió beton kell hozzá. Nekem igazándiból így tetszik, én így képzelem el a bázisomat, úgyhogy azért néz ez így ki. Ugye mindenki olyat épít, amilyet szeretne. Nekem ez a chunk alapú most, ami egyelőre bejövős, és így is fogom csinálni a továbbiakban. És akkor gyakorlatilag annyi az egész, ugye, hogy áramot kell vezetnünk ide ezeknek, még ez külön hálózaton van, meg tudjuk nézni, hogy itt a kő bányászásra 572 darab elektromos bányagép lesz csatasorba állítva, tehát közel 600 gép fogja bányászni a követ, és igazándiból a kő rengeteg mindenhez kell, ugye a kőtéglához, utána a betonhoz, ugye kell még a finomított beton, amivel én itt mindent lebetonozok, ezen kívül ugye a feltöltéshez is kell, ezen kívül kell ugye a falhoz, meg még csomó minden máshoz is, tehát a kő az eléggé fontos alapanyag, és ezért ugyancsak, mint a réznek, 8 ilyen futószallagot fogok neki szentelni, és onnan majd szépen elosztogatjuk ide-oda, ahova szeretnénk. De a lényeg az az, hogy el kell látnunk árammal ezt a rendszert, és mindjárt egy szép, itt mondjuk ezt kiválasztjuk, és akkor erre itt a csánkokat szeretem én betartani, ameddig csak lehet. Tehát kb. Úgy nagyjából úgy a feléig elhozzuk, és akkor innentől már ez kapni fogja az áramot. És akkor nézzük meg, hogy indul be itt az egész hálózat. Ugye gyakorlatilag 6,3 gigawatt van itt, amit a szolárok, egy kicsit azt is upgrade-elgettem. A szolár panelek csinálnak nekünk, és ugye itt végtelen mennyiségben jönnek föl a kövek, ugye a futószalagra, még egyelőre nem megy el a vasútig, mert mindenhol elvágtam még az útját. Egy kicsit megvárjuk, hogy ez itt stackeljen föl. Lassan egyébként tele is lesznek a
szépen el van osztva, tehát összességében nagyjából egyformán kapja majd mindenhol. Természetesen nem egyforma mennyiségű bányagép jutott mindenhol, de hát ez most legyen a legkisebb problémánk. Viszont amíg ez itt szépen fölsztekkelget, addig eljövünk és megnézzük, addig kikapcsolom a gridet, megnézzük itt ezen a részen. Igazándiból egy lézeres, tehát mivel rengeteg energiánk van, egy lézertornyos védelmi rendszert építettem ki. Általában olyan három lézertorony tud egy targetre, egy bogárra lőni, majd egy kicsit fejlesztettem egyébként, de még lehet további, tehát még lehet a sebességét is növelni, lehet a sebzését is, még dobjunk hozzá, igen, 50% legyen. Ugye jelenleg a lézernek 20+22, és akkor a sebzést kutassuk ki. Hát ugye sárga is kell hozzá, úgyhogy ez egy kicsit azért már drágább, viszont a lézer az csak energiával működik, abból meg rengeteg van, úgyhogy nem kell lőszert gyártani hozzá, és 20+32, tehát 52-t sebeznek, azt szerintem elég frankó, és ugye a radarok is le vannak rakva úgy, hogy lássuk, hogy mi a helyzet a környéken, és itt látszanak is, hogy majd ezeket a kis piros fészkeket megyünk és kitakarítjuk. Jó, hát ez elkészült, úgyhogy... És gyakorlatilag erre is csináltam egy ilyen kis... Ugye van egy ilyen alap, tehát ezt az alapot, ha lerakom, akkor így le van betonozva. Mondjuk itt mindjárt vagy kettőt lebetonozunk. Veszünk magunkhoz egy kis építőanyagot. Hogy a drónok megépítsék. Ez lehet, hogy egy picit kevés lesz még. Még kell egy pár száz darab. Megépítik ugye az alapját a drónok. Elkészült a betonozás. Ugye a fal meg kívül tartja őket, tehát ugye a falnak az a lényege, hogy ne tudjanak bejönni. És itt van maga ez a defense wall. Ezt meg ugye csak ide szépen odarakom az előzőhöz. És mennek is kiépíteni. Tehát egy csánknyi megint megvan. Meg itt van még egy csánknyi, és akkor gyakorlatilag le kell pucolni a területet. Meg kell építeni mindent, amit csak itt tudunk, és akkor így még körbe, teljesen körbe akarom majd venni a bázist. Elég nagy terület van, tehát én szerintem elég lesz, ha nem, akkor a későbbiekben pedig majd fogunk rajta még bővíteni. A maradékot azt visszarakjuk, meg a falat is. És akkor most megyünk, és itt a tőlünk legközelebbi fészket kitakarítjuk, meg a másik oldalon is a másik kettő fészket, mert nem nagyon szeretném, hogy támadgassanak, tehát amit látunk, ugye amennyit földerít nekünk a radar, azt azért ki kell pucolni. És a Spider-Tronnak is egy picit fejlesztettem, itt kapott mechanikus lábakat, meg energiapajzsot, úgyhogy egészen jó kis gyorsan kapkodja a lábait, tehát gyorsan lehet vele közlekedni, meg nem is nagyon fogják elméletileg megsebezni, mert ugye van energiapajzsa. És akkor ugye itt a piros pöttyök azok az ellenfelek. Mindjárt megnézzük, hogy milyen gyorsan tudjuk őket kiírtani. Igazándiból csak elszáguldozunk szerintem mellettük, és így is van. Tehát ennyi volt. Gridet kikapcsolom, mert nem kell most. Ennyi volt, és ugye ilyen messzire a radarok föl is derítik a ellenségeket, tehát igazándiból itt most nincsen más. Ugye megyünk vissza a vasút hálózatunkhoz, és majd a túloldalra még elmegyünk azt a másik két fészket kitakarítani. Egyébként itt lent, ahonnan támadtak engem, valahol itt is volt egy fészek, meg itt is volt egy fészek, tehát itt is egy olyan két-három fészket már kitakarítottam, úgyhogy foglalkoztam a bogarakkal. Azok ott egyébként folyamatosan támadtak, tehát mindig jött egy pár bogár, és le kellett őket lövöldözni. Ott nem is tudom, legalább egy ilyen 100-150 bogarat a védelmi rendszer kiiktatott, úgyhogy jól működött. Hát ezen meg remélhetőleg nem fognak nagyon átjutni, de itt nem is a bogarak a legfontosabb, tehát nem olyan hatalmas mennyiségben vannak, hogy komolyan aggódjunk miattuk, de most már a fal megvéd minket, van radarunk is, úgyhogy látjuk, hogyha bármi történik. Viszont szerintem most már telítődött itt a futószalag rendszer, úgyhogy elindíthatjuk mindjárt a vagonokat. És akkor ugye először is itt ezt összekötjük ezzel, hogy menjen át, és
kezdjen el bepakolni a vasúti kocsikba. Igazándiból nem volt tesztelve, ugye most indul be először, tehát hogyha bármilyen probléma van, akkor az most ki fog derülni, hogyha valahova nem kerülne kő, vagy nem érne oda az anyag. De én ahogy nézem, az összes dolgozik, mindenhova kellő mennyiségben érkezik kő, úgyhogy ez nagyon jó lesz így. És ugye az alsó részt is be kell indítani, mert itt is ugye el volt vágva a futószallagnak a alsó része. Így is van. Ide is megy, tehát szépen elkezdte bepakolni, feltölti ezeket a kocsikat, és erre az oldalra is, ugye a tehervagonokban mindjárt elkezdi. Egyébként én ezt a megoldást találtam a legészszerűbbnek számomra, ezt az elosztórendszer, tehát ez a 4 szallag bemegy, és akkor így gyakorlatilag mind a 6 karhoz nagyjából egyforma mennyiségű anyagot juttat. Vannak különböző egyéb módszerek, mert rengetegféle módszer van, de én ez az, amit annak találtam, hogy szerintem ez az, ami jó lesz nekem. És akkor először is nézzük meg, ugye kezdjünk az 1-essel, balról jobbra mentem, tehát ez az 1-es állomás, és ugye őt, tehát Stone Load 1, itt be kell állítani, hogy tele rakomány legyen. A következő a Stone Unload 1, és itt pedig üres rakomány, és igazándiból mehet. Ez volt ugye ez, igen. Ha valamit elrontottam, akkor majd időközben ki kell javítani. Itt ez a 2-es, tehát Stone Load 2, teli rakomány, Stone Unload 2, üres rakomány, és ő is mehet. El is indult, egyébként arra megy, tehát az arra megy. Itt nem tudom, majd meglátjuk, hogy ha menni fognak, mert ugye egyelőre még annyira nem működik ez a dolog, tehát még csak most indulnak az első vonatok. Ez Stone Load 3, teli rakomány, Stone Unload 3, üres rakomány, mehet. Ő pedig a Stone Load 4, teli, és Stone Unload 4, üres rakomány, és mehet. Na, és ugye megcsináltam itt is az ilyen kis hurkokat, hogy szegény vasúti kocsik ugye több irányból tudjanak megközelíteni mindent, ne legyen az, hogy valahol fönn akadnak, vagy bármi olyan problémájuk legyen, ami miatt nem tudnak eljutni időben a rendeltetési helyükre. Ez természetesen majd, hogyha mind a 16 mozdony megy, akkor élesben lesz tesztelve, mert jelenleg ugyan feltölti a rendszert kővel. Na itt például már is ugye nem tudnak kikötni, vagyis kiállni a helyükre, kiüríteni a rakományt, mert gyakorlatilag ugye ott állnak még bent a másik 4. És most kérdés, hogy lesz-e elegendő hely, hogy elférjenek, mert ugye most tehát itt most összesen mind a 16 vagon itt van. Úgyhogy mindjárt, ez hanyas állomás? Ez az első. Tehát akkor őt először elküldjük a Stone Load 1-be, hogy teletöltse, és ugye utána pedig visszajön a Stone Unload 1-hez, hogy itt kitöltse, ő mehet, és akkor mindjárt jön a helyére, szerintem innen lentről, igen, ő megkapta a zöld jelzést, és neki már jön is kifele a kő. Elkezdi kipakolni, jó, ő a 2-es ugye, tehát Stone Load 2, teli rakomány, Stone Unload 2, üres rakomány, igen, teli üres, let's go, így van, ő is elmegy, itt már jött egy ja, elment megfordulni, ja igen, mert ő jött oda, jó van, mondom már hova megy. Oké, akkor ő lesz a Stone Load 3, teli rakomány, és Stone Unload 3, üres rakománnyal mehet ő is, ugye? Load, unload, unload, jó. Ő pedig a 4-es,
teli. Nem. Majdnem rossz volt. Állód 4, igen. És akkor üres rakomány. Köszönjük szépen, menjél te is. Na hát és akkor ugye nézhetjük a... Na itt már is valami nem stimmel, mert ez nem lett hozzáforgatva. Aha. Tehát azért mondom, hogy itt az már tele van, oké. Ez a második, ez nem működik, mert ennek úgy kellett volna lennie, hogy azokhoz csatlakozik. Sőt, ide nem is kell, mert ugye itt nem megy... Hogy vagyunk? Jó, ez most kijön. Igen, ott az a része sajnos itt jó lett valamiért. Na, akkor most ezt itt élőben meg tudom mutatni, hogy itt mi volt a probléma. Összességében itt az a probléma, hogy rá lett építkezve a elzárt területre, és azt nekünk ugye nem szabad, tehát itt az elzárt területen át kéne úgy hoznunk, hogy elméletileg ne menjen át azon a részen. És ezt nekünk úgy kéne megcsinálni, hogy ezt kell ide raknunk. Mégpedig így. És akkor innen oda átvezetni. Tehát ennyi volt a rendszerben, ennyi hiba, hogy itt ez nem úgy zajlott sajnos, ahogy kellett volna. De semmi gond, megoldottuk. A többi az, ha minden igaz, akkor jól működik, úgyhogy... Oké. Jó. Hát azt el akartam még kapni azt a vonatot, de nem sikerült elkapnom. Habár ide beton rakni. Jó, tökéletesen megfelel. Nekem ez így is. Van egy kis fánk. Ezt ide berakjuk. Majd betölti a vagonba. Oké, na, tehát akkor ugye jönnek a vagonok, szépen tölti ki az összeset, és gyakorlatilag az összes szallagon ott van az a kő, és ha minden igaz, akkor végigmegy itt, így is van. Oké, és akkor gyakorlatilag ugye láthatjuk, ahogy a köves vasúti kocsik szépen mennek, van nekik hely, tehát hogyha itt tele lenne, akkor itt elférnek, remélhetőleg lesz elegendő hely. Mindent próbáltam úgy csinálni, hogy ne akadjanak össze. Ezek például most azon a simpáron közlekednek, ő is ugyanarra megy tovább. Ide nem is biztos egyébként, hogy ki fognak állni, de inkább legyen ott az a megálló, mert ne legyen az, hogy valahol összeakadnak, és akkor nem tudják. Én szerintem elegendő ilyen forduló van benne, hogy elférjenek. Gyakorlatilag 4 simpár szinte folyamatosan mindenhol van, úgyhogy, vagyis hát 4 darab ugye, az ott megállt, mert az ott elment. Egyébként már ez csak magában is így érdekes nézegetni. Egyébként ide is még lehet, nem tudom, hogy most ugye a réz alá beraktam a követ, mert lehet, hogy a rezet még tovább fogom folytatni. Ezen az oldalon ugyanaz lesz, tehát amit mondtam, a szenet, azt innen fogom hozni, meg a vasat is. Úgyhogy ide ugyanilyen állomások jönnek, és ugyanúgy rá fog csatlakozni majd a fő csapásvonalra. Ezt itt már el is kezdtem, majd a következő részben remélhetőleg be fogom tudni indítani az összes többi egyéb gyárat is, vagyis hát a szén és a vas termelést, ugye azt is még majd meg kell csinálni. De összességében teljesen elégedett vagyok, mert gyakorlatilag tehát fullon a szallag, innentől majd már tudunk csinálni mindenféle dolgokat kőből, úgyhogy teljesen elégedett vagyok ezzel a kőszállítási és bányászati rendszerrel. Egyébként, hogyha itt megnézzük, akkor hát ő most 24 000-et ír, hogy annyit bányászott ki az elmúlt 1 percben.
240 000 az elmúlt 10 percben. Ezt itt most szépen fel fogja nekünk tölteni, és innentől kezdve gyakorlatilag kővel már nem lesz problémánk. Egyébként itt is látok egy problémát, mert ez így itt átmegy a lezárt területeken. Ez csak ilyen saját hülyeség egyébként, hogy ha már ott le van zárva, akkor ott nem menjen át, ez csak ilyen design, tehát igazándiból tök mindegy, mert ugyanúgy működik, csak ez nekem, ha már egy picit rámegyünk arra, hogy jól nézzen ki a bázisunk, akkor próbáljunk meg figyelni olyan dolgokra, hogy ezek a dolgok ne kerüljék el a figyelmünket, mert így néz ki úgymond tökéletesen a bázisunk. Jó, egyelőre ez én szerintem nagyjából ennyi, és akkor most még megyünk oda föl, még van ott 2 fészek, azokat még szeretném kiírtani. Tehát elmondhatjuk, hogy akkor 16 darab ezen az oldalon 16 darab vasúti kocsi működik, vagy szerelvény. Hozzuk a rezet, a rézlapokat, és most már a követ is, úgyhogy hát ebből a 2-ből még egyébként nem sok minden lesz, mert még a vas az kell majd hozzá, de onnantól kezdve, hogy lesz vasunk, onnantól kezdve például a processzor, vagy elektromos áramkör gyártást el fogjuk tudni kezdeni, és akkor ott már lesz olyan gyártósorunk, ahol gyártani fogjuk. Ugye 8 ilyen futószalagot akarok a zöldnek szentelni, ha jól emlékszem 4-et a pirosnak és 4-et a kéknek, vagy valami hasonló. És egyébként, ha megnézzük, akkor hát már lefele megy, igen, a termelés, de 156 gigajoule most egyelőre az, amit tárolni tudunk ugye energiát, és hát azért elég sok, nem is tudom hány gigawatt, amit termelünk, úgyhogy szerintem nem lesz gond az energiával, és hát és ugye folyamatosan gyártódnak a napelemek, úgyhogy azzal sem lesz probléma. Ugye itt majd rengeteget fel kell tölteni vizet ezen a oldalon, meg még erre is, ahogy majd megyek, itt is lesz, úgyhogy nagyon, nagyon sok ilyen feltöltőre lesz szükség, ugye ez a sima kis, hát 20 darab kő kell hozzá, tehát ezért is mondtam, hogy nagyon sok követ kell, ezért is van most 8 szalagon kő, hogy abból minimum 2-ről le fogjuk venni, és az mind feltöltő lesz, mert ezeket a hatalmas tavakat mind-mind fel akarom tölteni. Persze víznek hagyunk majd, hogy legyen elegendő vízünk, mert anélkül nem lesz semmilyen gyártás. Aztán lefele nem tudom, hogy meddig viszem a falat, mert biztos, hogy még ameddig ellátunk, addig tuti. Még kiradarozunk majd arra fele is, és akkor meglátjuk, hogy ott mennyit kell írtani, fészkeket. Biztos, hogy lefele még jóval-jóval nagyobb lesz a gyár, úgyhogy még nagyon-nagyon sokáig kell. Lehet, hogy az alsó részét egyelőre nem fogom lezárni még, mert itt is milyen szép, gyakorlatilag gyönyörűen végigállnak a lézertornyok, meg a radar is, mindent néznek. Ha valaki jön, akkor szanaszéjjel lövik. Na nézzük, hogy hol vagyunk. Igen, arra fele. Hát 2 fészek egymás mellett. Egyébként ugye elvileg a szennyezésre jönnek, ők egy kicsit kiesnek, hál' Istennek, hát arrafele még ott lehet a szennyezésre, meg hát itt is még nem nagyon működik semmi. Ugye itt is kifele majd, hogyha beindul itt a gyár, akkor itt is óriási lesz a szennyezés, és az vonzani fogja majd őket, de egyelőre még ezzel nincsen probléma. Itt a felső részt is azért zártam le, hogy itt azért eléggé nagy a szennyezés, nehogy onnan is betámadjanak, aztán jobb ez így, jobb a békesség, hogyha le vannak zárva. És hát ugye gyártottam ezeket a robbanó rakétákat, és mint kiderült, lehetne gyártani, ja még nincs kifejlesztve. Igen, ugye itt van az atombomba, ami hát kell hozzá urán, de hát elég nagyot sebez. Tehát majd egyszer ezt is ki fogjuk fejleszteni, mint ahogy a tüzérséget is, mert még az sincs meg, úgyhogy van még bőven, amit fejleszgetni kell. Na nézzük ezt a fészket, hogy sikerül kiírtani. Hát, megmondom őszintén, hogy a Spidertronnak egyáltalán nem okoz problémát, úgyhogy nagyon simán elintézi ezeket a kis fészkeket.
Igazándiból csak szépen elszaladunk mellettük, és annyi. Jó, remélhetőleg errefele már nem nagyon lesznek most fészkek, majd meglátjuk, hogy lefele még biztos, hogy van, úgyhogy ott még tuti, hogy kell majd írtani. De hát igazándiból a 3 fészek az 44 robbanó rakétával el lett intézve, úgyhogy nem volt egy nagy kaland, ahhoz meg nem nagyon kell semmi, csak robbanóanyag, meg pár alkatrész, úgyhogy. És hát akkor ugye most tartunk 95 óránál ebben a mentésben, nem emlékszem pontosan, hogy az előző részt hol hagytam abba, talán 85 környékén, tehát közel 10 óra belement, mire meglett a védelmi falnak egy része, ugye a köves rendszernek a bányászós része kiépíteni, a vasutat, a betöltőt, a kitöltőt, úgyhogy meg hát elkezdtem a következőt. Valószínűleg tartom, hogy ugyancsak egy ilyen közel 10 óra környéke lesz, mire megpróbálom majd egybe a szenet meg a vasat. Csak a vasnál ugye az a baj, hogy ott duplán kell, mert kell, ami falon belül van, majd lehet egyébként, hogy arrébb kell menni, nem tudom. Próbáltam úgy itt ezt, szerintem a 500-499 milliós azt be fogjuk sima vasnak, és a 354 plusz 255-ből pedig lesz majd az acél, és ugye nem tudom, hogy mit érdemesebb. Például ezt a 385-öst elkezdeni kibányászni, ami kétszer akkora helyet foglal el, mint ez, vagy ez a 369 milliós jobb, mert hogy kisebb helyen van, és akkor a bányagépeknek kevesebb bányagép is kell, meg lehet, hogy gyorsabban bányásznak ugye kisebb területen, tehát ezt mondjuk így nem tudom, de az biztos, hogy külön kell szedni a vasat az acéltól, mert rengeteg kell mindkettőből, tehát nekem most csak dupla szalagon megy az acéllemezgyártás, és nagyon sokszor érzem, hogy nem igazán elegendő fönt sem. Tehát ember elkezdi gyártani nem is tudom pontosan most, de rengeteg mindenhez kell, úgyhogy szinte a legtöbb például a Elite Solar panelhez is, de a sima szolárhoz is, sőt a sima napelemhez is kell. Tehát azért mondom, hogy rengeteg acélra van szükség, úgyhogy ezt itt a későbbiekben el fogom bontani, sőt nem is a nagyon későbbiekben, mert ugye szükség van itt a áthaladó útra, hogy a vasút ezen a részen át tudjon menni, úgyhogy ez itt megy a lecsóba, és átkerülnek majd erre az oldalra, és akkor megnöveljük még a termelést. Egyébként most 6,3 gigawatt a termelés. Hát és ugye mivel állnak szerintem most már megállt a kőszállítás. Igen, mert ugye ideértek és feltöltötték az egészet. Itt a lézerek használnak egyébként sokat. 13 megawatt, bár az annyira azért nem sok. Most egyébként nem azért mondom, de ez... Én szerintem ez össze lett kötve a másik hálózattal. Aha. De nem. Akkor ez hol? De itt, igen. Jó, bocsánat, ezt itt nem szabad összekötni. Azért nézem, mondom, mik vannak azon a hálózaton, mondom, nincs is rajta még semmi. Jó, igen, na, és akkor így mindjárt csak 2 gigawatt. Úgyhogy igen, még ez is beleszámolódott, de nem. És 80 gigajoule az, amit tárolunk. Na, és itt ugye most 1000 elektromos bányagép megy, meg a lézerek, meg a stb. Úgyhogy annyira azért nem nagy felhasználás ez. Még a világítás is csomó helyről hiányzik, de majd megoldjuk idővel, úgyhogy mindig van, ami az ember nem találja tökéletesnek, és akkor majd változtat rajta, de hát pont ez a szépsége a játéknak, hogy idővel egyre jobb dolgokat építünk, ahogy fejlődünk a játék folyamán. Na, szóval a lényeg az, hogy kiírtottuk a jelenleg közelben lévő fészkeket, nincsen egyelőre semmilyen veszély, úgyhogy nyugodtan tudunk építkezni, rengeteg vonat vár itt, szerelvény arra, hogy kipakoljon, úgyhogy lehet egyébként, hogy majd a követ. Ez még egy jó kérdés, hogy miket kell először beindítani, lehet, hogy a kőgyártás az itt egyből elindul majd, mert gyakorlatilag arra nagyon nagy szükségem van, ugye ezek a betonozások eszméletlen mennyiségű anyagot visznek el, tehát ezek, amik itt a csomagtartóban vannak, a pikpak el szoktak fogyni, hogy valami hihetetlen, de egyébként meg is lehet nézni. Tehát egy ilyen alapúthoz majdnem 1000
szürke kell, és ez a fekete-sárga csíkosból is közel 200, úgyhogy nagyon-nagyon sokat használok belőle. Hát ezek meg akkor pikpak tele lettek, úgyhogy de el is fognak fogyni, ahogy elkezdem majd felhasználni őket. Na, hát eddig tartott volna akkor a mai kis videó, szerintem nagyon szépen sikerült haladni a Megabase-szel. Én teljesen elégedett vagyok, mert most már nem csak rezünk van, hanem van kövünk is, úgyhogy szépen kezdődik. És egyre nagyobb lesz ugye maga az egész, tehát szépen, tehát meg lehet nézni, hogy az előző, ami ellátja ezt az egész építkezést, mekkora, és hogy most itt már mekkora dolgok lettek építve, és tök jól néz ki ez a mindenféle hálózat, úgyhogy szépen egyre növekszik az egész, úgyhogy nekem tetszik és elégedett vagyok a fejlődéssel. Hogyha nektek is tetszik, akkor dobjatok egy lájkot, ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára. Én Karesz voltam, legközelebb találkozunk, addig is szevasztok!